Nézzétek már, ott egy bitang nagy szellem a mannában. Ez összeborogat mindent. Most mit csináljak vele? Hívjuk a szellemírtókat. Ghostbusters! Ne pózoljatok már, hát ott van bent a szellem. Szellem? Arra nem készültünk. Miért, akkor mire készültél, pizzára? Hát mondjuk igen, azt szívesen elfogadnánk, igen. Kapjátok már el! Hát ti hova szaladtok? Hát a szellem elől. Ezt nem el kéne kapni? Jó, de mivel? Ezzel, tessék. Most jól el fogjuk kapni. Fú, végre elkaptuk a szellemet. Már ki akar jönni, de reméljük Halloweenig nem fog kijönni, mert Halloweenkor szellemírtós parti lesz, vegyétek fel a legjobb jelmezeteket, mert jelmezverseny is lesz, november 1-2-3.